azt mondom, vagy 11 éves lány, biológiai és szellemileg él, akkor miért nem? Mert 14 éves korban is a családnak, a család, mert rádumálják a lányt, hogy nem, de add elő, hogy megelőzze. Tuti, 80%. A család beszaladt és megvagtál benne. Ismert ajtad. Elszaladt és megvagtál az édesanyjának. A magyar népdalokban minden igazság lesz. Magyar népmesé. Andersennek mesél. Benedek még élni. Élni fog. Benedek élni fog. Él és élni fog. Szívembe élni fog. Lenin, aki Lenin. Hányszor mondta Lenin, hogy tanulni 20 forintos kérdés? Hányszor mondta Lenin? Ne törődj vele, én 5-ször mondtam, hogy jobb vagyok Lenin. Nem egy ember, az még nálam is okosabb volt. 8-szor mondta, hogy tanulni. Nem. A kurva élet. Az okos ember volt. 8-szor mondta. Gyerekérnek mindig mondta 8-szor. Én csak 5-ször mondtam, vagy 6-szor. Mindegy. Akkor is okosabb. Lenin, az csak 3-szor. Lenin, aki most is jó. Lenin. Zöld a fejmeder, a fejemből. Zöld a fejmeder, mit hallottam? Videóztam. Én ezt az EU fantáziát elmesem. Mert csinált a régi doktor bácsi, így oda tette a szászot a sütőt. Ha leheltél, akkor végtelenségig meggyógyítok. Ez az egyetlen alapja. EU fantázia, felejtjük. Jogi következményekre ad lehetőség. Nagyon ezt tetszik elmenni. Hát ez már túl van a bérlet határán? Ez már túl bérlet. Nincs bérlet. Mennyit ezt a bérletet? Én nyugdíjas vagyok, 88 éves. Na, hát akkor ide figyelj, nehogy már itt vasszolnak egy öreget, nehogy már szerálljon a dolgozót. Én megkapom a tisztes fizetést, hát a nyugdíjt úgy nevezem, hogy fizetést. Egy nyugdíjas szabad foglalkozni. Még énekelni is tesszük. Énekelni is tudod. Nagyon jó. A szemed, azt a suha derű, nála minden eseterű, és a kezemhez érve, a szerelem is megkezdve, a belébe kerül. Ilyen megállója? Minden reggel számolni is írni. Nem, csak aztán jó lesz így. Van még. Ott van maga végén. Kalauz táska, maga végén.